Pannonius utca 6 szám alatt találhatók. Egy ideje péntek éjszakánként a legendás Funny Fools együttes játszik a pécsi Fordán Centerben, a régi igényes zenét kedvelők nagy örömére. Az együttes 30 évvel ezelőtt, 1966-ban alakult meg, óriási sikereket alatva játszottak Pécset. Vidékről azonban nem tudtak betörni a már akkor is Budapest központú magyar zenei élvonalba. Az alapító, a frontember Kaponya. Polgári nevén Végvári Gábor 22 év amerikai tartózkodás után New Yorkból tért vissza Pécsre, ifjúkori álmai színhelyére. Mielőtt a mai 40-esek, 50-esek Kaponyával együtt álmodoznának az ifjúságról, azzal köszönök el, hogy magazinunk legközelebb, január 2-án csütörtökön jelentkezik. Úgyhogy munkatársaim nevében szép karácsonyt és az ideinél, ha lehet, egy fokkal boldogabb új évet kívánok. Összejöttünk négyen, és csináltunk egy óriási nagy koncertet az akkori Dokiban, Dr. Sándorban. Játszottunk 21 számot, saját számot, mind a 21-ből saját volt. És ha jól tudom, kb. 20 vagy 19 ebből angolul. És azt hiszem ezzel, hogy kicsikét nem csak Pécset, de így az akkori vasfüggönytől innét, és történelmet is csináltunk, szerénytelen. Hát azt hiszem ezt alá tudnák támasztani sokan. Hát 72-ben volt az a törés, ami aztán egy komoly határvonalat jelentett nekem, és aztán sokaknak, mert akkor a világban ez ilyen törés volt a zenében is, a beat zenében, teljesen szétesett és újraformálódott. Ennek is ugye része voltam valahol, hogy most úgy retrospektben, ahogy elgondolom. És hát megvoltak az én saját magánokaim, az itthoni szituáció, az így akkor Pécsa teljesen reménytelen volt, és reménytelenségben aztán egészen élen jártam, mint amennyire a nagy reményekben is élen jártam előtte, ilyen 4-5 évvel. 72-ben akkor már, hogy teljesen lejült a dolog. Nem volt semmi. Semmi a láthatáron nem volt az ég adta egy világon. Csak oda állt, az a nagy-nagy víz. És találtál aranyat? Aranyat? Találtam aranyat. Az utcán. Ilyen Isten küldte 5 dollárosok formájában ennyivel találtam. Nem találtam olyasmiket, amit itt soha nem találtam volna meg, az az igazság. Én elvittem egy darab Magyarországot magammal. Elvittem egy darab Pécset magammal. Elvittem 66-ot magammal, elvittem azt, vagy 65-66-ot, 66 az a mágikus évszám, azt hiszem. És elvittem ennek az országnak az eszenciáját, ami én vagyok, ez az igazság. És nekem ez a zenében volt. Hiába volt prominens a Funny Fools, mert prominens volt, az nem csak egy indultak, még futottak, még zenekar volt, hanem az egy olyan meghatározó zenekar volt, amelyik teljesen önmagánra hagyatkozva, önellátón, amit egyetlen zenekar sem mondhatott el akkor a 60-as években, még jóval az Edda és a többiek előtt. Azt hiszem, mi az országot formáltuk, és ahogy játszottunk, és ez teljesen erőből. Na most, ez kifújt ugye, mert bejött a három nagy, amit úgy kiválasztottak, és ezt ki kellett választani, a három nagy pesti zenekart, az Éléséket, ugye, Omegát és a Metrót, és akkor kész, ennyi volt. Mondjuk még egy évszámot, akkor 96 Pécs. Hát, hazahozott a szívem, és már nem tudtam ellenállni.
És már nem is kellett ellenállni, mert olyan a helyzet, hogy jöhetek, mehetek. És amikor nincs egy ilyen akadály előtted, akkor azt nem akarod átugrani, igaz? Ez egyik. A másik, hogy jól érzem magam, nagyon szeretem a város, mindig is nagyon szerettem az én városom, mert ebből élek, engem ez a város táplál, ez engem éltet, ez nekem annyi mindent ad, amit máshol nem kapok meg. Hogy milyen a város? Az űrzavaros. Most egyre zűrösebb, ugye most itthon vagyok már fél éve, és egyre zűrösebb. És sok jó van, ami tetszik, az, hogy él, van élet. Azt is persze látom, hogy talán egy kicsikét úgy szorul. Nincs az a felszabadultság, mondjuk, ami egy évvel, meg évekkel előtte volt, nem beszélve 87-ről, 88-ról, amikor ilyen a hattyúdal volt, de a városban jó lenni nekem. Szeretem, mert inspirál, és késztet sok mindenre. Késztet arra, hogy adjak én is a városnak valamit. New York State of Mind, mondják a New Yorkiek, hogy mi New York. Az egy lelkiállapot. New York egy lelkiállapot. Ez nem egy város, egy lelkiállapot. Fenébe ezzel, nem arról van szó. Én egyszer csak szeretném megvalósítani azt az álmomat, amit én megálmodtam 65-ben is, az ugyanaz ma is. Az ugyanaz az álmom. Csak megjárta Amerikát, megjárta New Yorkot, megjárta a világot, de az ugyanaz az álom, és én csak ezt az álmot akarom egyszer élővé tenni. Ez ritka, mert ugye sokszor álmodunk. Nagyon ritkán sikerül, milyen szépeket álmodunk, meg nem néha nagyon borzasztókat is. És azért nagyon ritkán lesz abból igazi valóság, de én azt az álmat szeretném megvalósítani, ezért vagyok. Hogy egyszer úgy ki tudjam fejezni magam, hogy azt megálmodtam, és akkor utána vagy fogadtassék el, vagy ne kelljen már annyit álmodnom. Bár én azért álmodom magamtól tovább is. Oly sokan elmennek, oly sok barát, oly messze lesznek, holnap van. Oly egyedül érzed magad, és úgy fáj. Majd megszokod, bár nem hamar, csak fáj. Más jön helyette, eljárt feletted már az idő. Észreveszed, és nem tinédzser vagy te már. És ha így van, minden olyan más, régi napok, régi szép és bús napok, és más ember veszel. De a hangulatot nem felejted, és visszajössz az élet vár. Hogy jó-e, mert rossz, nem tudhatod, nem próbáltad még. Így van ez rendjé, így van ez rendjé. Oly sokan elmennek, oly sok barát, oly messze lesznek, holnap talán.
és itt hagynak maguk után valamit. És elviszik, mit úgy hívnak, ifjúság. Így van ez rendjén, így van ez, így van ez rendjén. Köszönöm.